Ahhoz, hogy a TF önálló legyen, ahhoz rajtam kívül elődeim sokat tettek. Az elődeim alatt értem Zalka Andrást és Koltai Jenőt. De 1986-ban az én irányításommal és az én kapcsolatrendszeremmel vált a TF önálló felsőoktatási intézmények között egyetemmé. Nevében pedig 89-ben Magyar Testnevelési Egyetem néven lett egyetem. Ebben nekem elévülhetetlen, óriási érdemem van. Keresztapám, aki egri volt, városi mérnök volt, és amikor megszülettem, akkor az édesapámnak egy táviratot küldött, és bement a postás kisasszonyhoz, mondta, hogy kérem, Nagykanizsára küldök egy táviratot. Kedves Pista, írja, legyen szíves kisasszony, kedves Pista, gratulálok, hogy a fiad Nagykani. Tessék elválasztani. De mérnök úr, azt egybe kell írni, hogy nem mondom, szíveskedjék elválasztani, hogy Nagykani, kötőjel, Zsai. Tehát ezt kapta az édesapám a keresztapámtól, távirata, így lettem én Nagykani, Zsai. Úgyhogy ő pedig, hogy folytassuk, ugye, talán még a beszélgetés előtt elmondtam, hogy a szakmája végső soron egy tejiparra specializálódott agrármérnök volt, és a nagykanizsai tejiparnak volt a vezetője, amit rögtön a születésem után, azt hiszem, Zalaegerszegre áttettek. És akkor átköltöztünk, de én ezt még nem nagyon tudom, Zalaegerszegre átköltöztünk, és ott lett a tejipari váltnak a vezetője. De nem is csak Zalaegerszegi, az már egy ilyen régió felügyeletet is gyakorolt, hogy emlékszem rá, és a második világháború, sok közül kiválasztottam, hogy melyik, ez ott ért minket Zalaegerszegen, ahol a Páterdombon laktunk, egy ilyen családi házba, a város szélén, és elég sokszor bombáztak, arra mentek fölöttünk az angol liberátorok, vagy amerikai liberátorok, sokszor ki kellett menni, mert bemondta a rádió, hogy mennek és bombáznak ki a mezőre, egyszer is kimentünk a mezőre, és lefeküdtünk ott a város szélétől, 5-600 méterre, és hát éppen odobták a bombát, csak nem ránk szerencsére, hanem egy kicsit arrébb. Tehát, és ott kezdtem én iskolába járni, elemi iskolába, a első számú általános iskolába, azt hiszem, és sikerrel be is fejeztem. Egri volt az édesanyám, és Egerbe dolgozott a tejipari vállalatnak az adminisztrációs részlegében, és édesapám, amikor még nem volt házas, és végzett az egyetemen, oda került Egerbe, a tejipari vállalatnak lett a vezetője, vagy második embere, még ezt nem tudom, és ott ismerte meg édesanyámat, és azután lett ez a Nagykanizsa és Zalaegerszeg kapcsolat. De örök vágy volt, hogy visszatérjenek Egerbe. Ez nyilván az édesanyámnak volt a törekvése, a férj meg alkalmazkodik általában. Ez a rend, és ezt úgy tudták megoldani,
mert egy városban csak egy ilyen állás van. Tehát lehet, hogy van 20 fogorvos, de tejipari vállalatnak a vezetője csak egy van. És akkor egy ilyen nagyon nagy, bonyolult cserével, hogy bekapcsolták Szegedet, és onnan Egerbe, tehát aki Szegeden volt, az akart menni Zalaegerszegre, apámék mentek Szegedre, onnan, mikor az elment, akkor mehettek Egerbe, ott üresedett az állás, tehát egy bonyolult, többszörös cserével sikerült aztán visszajutni nekik Egerbe, ahol aztán édesapám a tejiparvállalatnak lett a vezetője. És közben az én iskolai folyamatom meg növekedtem, és kellett ide-oda menni iskolába járni. A keresztapám a városi építész volt, Wagner József, mert az édesanyám is Wagner Valéria volt. Annak a öccse Wagner László, Ybl-díjas mérnök, ő építette, vagy ő csinálta, tervezte az egész Semmelweisnek ezt a toronyépületet, meg az egészet. Ezért vették fel a lányát a fogorvosi karra, hát ezért is gondolom támogatással felvételizni is kellett. Tehát azt akarták, hogy én is valami ilyen építőészet minden. Nem nagyon fülött nekem ehhez a fogam, mert itt számolni kell. Rajzolni elégről, de számolni nem, sose voltam ilyen jó számoló, most se a boltba be tudnak csapni. És hát vacilláltam, és akkor nagyon sok ajánlás kellett, meg minden, mit tudom, mik voltak már pártszervezetek, meg. Szóval a lényeg az, hogy vacilláltam, és volt egy testnőtanárom, Isten nyugosztalja, meghalt, már a Jávari Jósti, és én ilyen sportköri írnok voltam. Tehát sportolgattam én ott, nem tudom már miket, mindenfélét csináltunk, de én voltam a jegyzője neki, és akkor nyíltak az úgynevezett sportgimnáziumok, ahol a gimnázium mellett tanultad a gimnázium tantervőanyagot, de több testnevelési óra volt az órarendben, és ilyen sportos, de végén érettségiztél, ilyen volt Esztergomba, Budapesten, Pécset és Tatán. Ott nyílták. Azért, hogy így gondolkodott a sport, vagy a oktatás és sportvezetés, hogy az utánpótláshoz megfelelő szakkádereket. Na és akkor megfogott engem, fordulj hátra, nadrágon billentett, Istvánfi, maga sportgimnáziumba megy. És ott abban az időben nem nagyon volt vita, mert amit ráírtak neked a papírra, ott nem lehetett. Ott volt vagy 3-4 ilyen írástalan, fél analfabéta, mit tudom én, milyen pártvezető, stb. Az úgy eldöntötték a sorsodat, mint a villám. És akkor Istvánfi sportgimnázium. És akkor oda mentem, sportismert, nem is voltam rossz. Jó tanuló, abszolút jó. Kérlek szépen, Esztergomba volt. Ott kezdtem. Még édesanyám akkor élt, és meg egy jó barátom is volt, 2, és elkísértek engem Esztergomba, a Temesvári Pelbárt gimnáziumba. Rakták be a kormányzat ezt a sporttagozatot. De már akkor egy év már ment, szóval egy éve már megindult, mi a második évbe léptünk be, és hát ott voltunk egy évig körülbelül, de ez nem a mi osztályunk, már az idősebbek, már annyira rosszak voltak a városban, hogy a város kitiltotta ezt a társaságot, el kellett hagyni Esztergomot, mindenféle balhéba benne voltak, csináltak ezek, és a nagyobbak, és áthelyezték az iskolát Tatára. A tatai Ötvös József gimnáziumba rakták be ezt, meg a kollégiumba, és nagyon jó tanáraink voltak, tehát
már akkor a sport irányítás speciális tanár. Nem úgy volt egy testnevelő tanár, aki mindent csinált, hanem már volt, aki az atlétikával foglalkozott, volt, aki a tornával, volt, aki a játékok, sportjátékokkal. Ilyen több, úgy, akkor 3 tanár is volt, testnevelő tanár, aki velünk foglalkozott, és hát tulajdonképpen ez a Tata az sok mindent eldöntött, mert ez ugye ott épült meg akkor a tatai edzőtábor. De még akkor csak épült. Már megvoltak a pályák, de épültek, és mi ugye, mint diákon, az nekünk épül, a mi új iskolánk lesz. Hát nem nekünk épült, de ott már az olimpikonok oda jártak. Emlékszem Gyarmati Olgára, Dimitrovra, Tornásra, meg sokan. És mi szívtuk ezt, a gyerekek, mentünk, néztük, meg a mi termünkbe is, ugye nem nagyon volt term, a mi iskolai tornatermünkbe is edzettek. És hát ott azért az ember kapott egy-két impulzust, és a látványtól is úgy közeledett a versenysport felé, és hát irigyen nézegettük ezeket az olimpikonokat, és akkor ott, Jézusom. Igen, akkor onnan megint elhelyezték az iskolát. És 1900, a harmadik, negyedik gimnáziumot Félegyházán töltöttük, oda vitték át. Ugye, hogyha majd kiszámoljuk, hogy az mikor volt évben, de a lényeg az, hogy Kiskunfélegyházára koncentrálta a kormányzat, megszüntették a Pécsit, megszüntették az Esztergom Tatait, és oda koncentrálták Kiskunfélegyházára. A Kiskunfélegyházi tanítóképzőbe, ez egy nagyon szép iskola, ma is most már magániskola, oda vitték, és ott kollégium is volt, tehát az iskola és a kollégium egy épületben volt, és nagyon szép udvara volt, mellette sportpálya, tehát minden körülmények között adva volt a fiatal korú sportot szerető gyerekeknek a tanulása, nevelése, szigorú rend volt, tehát egész napi rend, ébresztőtől kezdve a szigorú szilenciumig és a délutáni tanulásig, a délut kimenőig, és ebben benne volt a heti, azt hiszem, 6 testnevelési óra, meg a délutáni sport, meg már tanultunk ilyeneket, hogy sporttörténet, oktatásmódszertan, mert aki ott végzett, az tanító is lett. Testnevelés tanítói, vizsgát kellett még tenni, aki meg tovább tanult, az meg tovább tanult. Na most ez egy bölcsője volt a sportnak, hát nem nagyon ismerik, hát a Zsibockit az mindenki ismeri, tehát a Gyula ott volt, ilyen gyerek, mondtuk, hogy Gyuszi, eldobtad a kalapács, dobd utána a sarlót is, akkor ezért azonnal kicsapás járt ilyenért abban az időben. És hát ott bontogott a szárny. Nagyon jó tanárunk volt, a Tulit Péter, aki az iskola tanulmányi vezetője volt, törődött a sportoló gyerekekkel, mert közben azért ott volt a rendes gimnázium is, tehát mi ugyanúgy jártunk, csak az A, B, C osztály, nem tudom, és hát szóval meg kellett állni a helyedet, nem nagyon lett. Voltak kivételek, tudom, hogy volt egy gyerek, az újságban is ez megjelent, Jarabeknek hívták, és a külföldön él, és nagyon jó tornász volt, de gyenge tanuló vagy, és akkor, de olyan, hogy fölment a 3. emelet, és a kéményen kézen állt, és amíg nem engedik át, addig ő le nem jön onnan, és hát a magyar vizsgája volt, Illési Pista bácsi, ez egy kiváló magyar tanár volt, kiváló, olyan, a magyar óráink olyanok voltak, mint irodalmi szalon. Bejött, kávét behozták, fehér köpenybe volt, mindig behozták a kávét neki, és dohányzott is, tehát rágyújtott, és akkor megy, szavalt, mesélt egy
hogy mondjam, egy élő irodalom volt, és költészet főleg, és meg is szerettük mi ezt, és hát amit akartam mondani. Szóval mindenképpen egy olyan élet folyt, amiből jó sportolók is jöttek ki, ezt akartam, igen, hogy ott, mint a Fridmanski Zoli például a Helsinki olimpiai labdarúgó csapat középcsatárolt a Fradiba, tehát sokan jöttek ki, akik jó sport, Lelkes András Tokióba tornász, olimpikon volt, Keszthelyi Rudi, mert már nem is emlékszem ezekre. Tehát sok jó sportoló jött ki, aki meg nem lett jó sportoló, azok meg elmentek falura, vagy a környékbe tanítani. Tehát nagyon-nagyon jól vitték, eloszlott a felkészültségnek megfelelően terült el, vagy terítődött szét a társaság. Ketten kaptunk kiváló oklevelet, mert hogy nagyon jó tanulók voltunk. Egy nagyon jó barátom, a Leskó Imre, aki geológus lett, meg én, úgyhogy tehát tanulásba is nagyjából megálltam helyem, de nem voltam soha egy zseni. És akkor igen, egyenesen vezetett az út, onnan egyértelmű volt, hogy hova megy már az ember, hiszen félig már ott kitanultuk az elméletbe és gyakorlatba is, és hát ez az irány volt, nem volt alternatíva. Nagyon nyomorúságos világ volt, akkor nem volt mit enni. Hát kimentünk a mosdó, a folyosó végén sorba voltak, és mostuk a fogunkat, és ömlött a vér belőle, mert nem volt vitamin, semmi. Úgyhogy szegények voltunk nagyon, és ezért a szegénység az sok mindenre ráviszi az embert, és sűrű lopások voltak. Tehát ha valakinek csomagja jött, vagy valami, annak nagyon vigyázni kellett, mert rászálltak, úgyhogy aztán folyoson voltak a szekrények sorban mindenkinek, és hát aztán előbb-utóbb csak elkaptuk a tolvajokat, akiket ki is rúgtak az iskolából, hát ilyen volt, és akkor még annyi érdekesség ebben, hogy volt 3 nagyon jó, volt egy MB2-es foci csapata volt a városnak, a Kiskunfélegyházi MÁV, azt hiszem, a MÁV, és ebben 3 osztálytársunk, vagy a Fridmanski, Bacsó, Kurilla. Ez a 3, a Bacsó volt a magyar válogatottnak egyik pályaedzője, a Fridmanski az olimpiai bajnok volt fociban, és a Kurilla az meg valahol edelényi bányász gyerek volt, meg még egy gyerek az Oskó, tehát 4-en. És ezeket nagyon, nagyon szerette a város, mert hát foci. És hát ahány disznóölés volt, ahol hát a jobbmódúaknál, ezek mindig meg voltak hívva, és akkor hozták nekünk a zsírt, meg itt tudom, és akkor az a csemege, tehát kenyeret azt mindig tudtunk valonnan szerezni, konyháról, vagy maradékból, és akkor zsíros kenyér, ez volt a csoda. És úgyhogy szép világ volt, csak nehéz. Nagyon jó volt az apa-fiú viszony, kérlek szépen, ugye akkor én már, ugye a gimnázium harmadik volt, amikor egyesen meghaltak, a érettségi, és akkor 54-be kerültem ide. És akkor édesapám a tejiparba
dolgozott továbbra is, talán már nem volt vezető, mert régi típusú, nem tudom, mondták, ezt ember volt, tehát félretették a vezető pozíciót, de valahol a tejbe dolgozott, vagy kirakták vidékre is, mindegy, de ő engem nagyon segített, mert olyan helyen dolgozott, azt hiszem Homrogdnak hívják ezt a helyet, voltunk is ott, ez egy ilyen Heves megyei borsodi falu, ahol sajtüzem is volt, és a parenyicát ott gyártották, ezt az összetekerő, és nekem mindig küldött, és a levelekben is törődött velem, tehát nagyon törődött velem, és amikor jött 56, akkor én itt voltam diák, ő meg Egerbe volt, Egerbe vagy a környéken, tehát a tejipara dolgozott, de Egerbe laktak, és hát akkor ugye 56-ban a falu, meg a városok küldték az élelmiszert Budapestnek, a forradalomnak a központjába, itt nem volt mit enni. És akkor ő is, emlékszem rá, hogy írt nekem levelet, hogy azt küldték, vagy hozzá, nem tudom, hogy kisfiam, ne menjél ki, ne legyél te hősi halott, maradjál csak benne a kollégiumban. Itt a TF-en úgy volt akkor a katonaság, a kötelező szolgálat, hogy a nyári szünetbe kellett menni katonának, egy hónapra vagy többre. Első év után mi voltunk Kecskeméten, az én évfolyamom, a második után meg Lentibe. Lentibe az ott a jugoszláv határ Zala alatt van, és oda azokat a tiszteket vitték, akik büntetésben voltak, tehát Lenti az egy félelmetes hely volt, ott voltunk katonák, és utána pedig egy ilyen 3 hónapos, na most mi már nem lettünk akkor 3 hónapos katonák, mert nem adtak nekünk a kezünkbe akkor fegyvert, már hivatalosan, de mi akkor itt szereztünk azért, de az egy másik kérdés. És aki tudott, az ugye még ilyen viszonylag elmentek haza, jobbra-balra, de aki nem tudott, vagy azért, mert már nem lehetett arra menni, mert mit tudom én, a háború volt ott, vagy valami, azok itt maradtak a kollégium. Most azokra tudok én mondani. Itt szóval volt egy-két olyan tanárunk, többek között az én szakképzős tanárom, a Verbényi József, Verbényi tanár úr, akik itt maradtak, és azzal törődtek, hogy legyen nekünk mit enni. Tehát az élelmezés, mert jöttek ilyen UNRWA csomagok, meg vidékről is jöttek csomagok, hogy úgy legyen szétoszva, hogy mindenkinek jusson, aki itt maradt és a kollégiumban egyszer. A másodszor óvtak minket attól, hogy felelőtlenül veszélyes helyzetekbe belemenjünk. Ennek ellenére megállt itt egy autó, zászlóval, mindennel, fiúk, megyünk Ábost kergetni, gyertek! Most akkor van, aki felszállt az autóra, van, aki nem szállt fel. Te felszálltál? Én nem. Amit az elején mondtam, hogy apám azt mondta nekem, igen, hogy fiam, nem kell neked hősi halottnak lenni azért, mert itt van. Én vigyáztam, tehát nem. Meg ez a tanárom is, akinek a szakképzés azt jelenti, hogy annak a sportágnak voltál, amit választottál magadnak, és annak egy külön úszó szakképzés, atléta volt, labdarúgó, kosárlabda, ez kosár szakképzés voltam, és erre külön figyelt rám, mint egy külön tanítványára, és emlékszem, a lépcsőn álltunk itt lent, és mondta, hogy ez a szava, cserkésztiszt, csináltak ilyen bizottságot, ifjúsági forradalmi, maga még cserkész, és maga még ebben nem lép be. Most én akkor belépek, akkor én sosem vagyok rektor. Úgyhogy, tehát mérsékelten viseltük át, aztán
De az fontos volt, hogy ugye hát elég nagy az Alkotás utcai rész, a Győri úti rész, Kis János Altábor nagy, ezek körül határ. Itt rendszeres őrséget, fegyveres őrséget kellett adnunk. Tehát volt egy parancsnok, már nem emlékszem nevére, de katona volt, vagy rendőr, vagy katona, de itt rendet tartozott. Tehát fegyvertisztítás, fegyverellenőrzés volt, szóval nem lehetett, most lövök rád egyet, meg szóval hány lőszered van, meg minden, de meg volt szervezve, hogy a kapuőrségnél mindig legyen fegyveres védelem. Nem is nagyon jött be ide senki. Hát aki meg ki akart menni, azt meg lehet megfogni. Az olyan volt. De volt olyan, hogy például egy kollégám, az osztálytársam, a Bognár Karcsi, az nem tudom, a történet kiment a Kossuth térre, akkor, amikor ez a Kossuth téri mészárlás volt. Ugye, hogy honnan lőttek most a Földműves Minisztériumból, vagy padlásra. Jött haza a Karcsi, emlékszem, zöld ballonja volt, csupa vér volt. De hát nem, őt nem érte semmi, csak a ráfröccsen. Szakképzős tanáromnak a segítségével, aki a most BSC-nek hívják, akkor városi tanács sport, ott volt kosárlabda edző. Ez egy NB1-es volt, engem meg odavitt ilyen segédedzőnek. És valami kis pénzt kaptam, tudom megélni, de mégis nem voltam. Ugye édesapámra már nem nagyon számíthattam, messze volt, meg minden, tehát nekem meg kellett állni a lábamon, és kerestem állást, és ilyen ismeretségen keresztül, ilyen kinn a Törökőrbe, az a város szélén volt, akkor 14. kerület szélén, ott találtam egy ilyen testnevelőtanárást, egy ipari szakmunkás képzőintézetben, ahol tetőfedő, báglókos, kőfaragó, festő, asztalos, stb. Tanulók voltak. A nagy részük Szabolcsból szabadult, vagy nem szabadult, onnan szalajtott szülők gyereke, fele analfabéta, fele nem. Hát nem, fele az sok, tehát nagyon sok tanulatlan. De ezekkel lehetett beszélni, lehetett tanítani, csak nem volt könnyű. Szerettem is, meg jól is csináltam. Azt jó, hogy azt onnan tudom, hogy a gyerekek is szerettek engem, meg volt szakfelügyelet is, amíg megítélte, tehát én azt szerettem csinálni, és mellette még akkor utána aztán edzősködtem is. Tehát az iskolában is ment a sportélet, és azon kívül is edzősködtem. Én erősen egy kicsit így a sportjátékok, főleg a kosárlabdázás felé orientáltam, azon kívül, hogy mindent tanítottunk, ahogy kellett, meg abból is voltam edző. Tehát ez úgy azért hozzám nőtt, és hát sokszor csak figyeltem ezt a játékot. És sok gyerek játszott ott az iskolában, és állandóan az edzésen, de inkább iskolában, és egyik gyerek mindig jó helyre megy. Mindig jó helyre adja a labdát. Az a másik, annak meg magyarázom, meg mutatom, az meg az életben nem találja oda. Mi az Atya Úristenére van az, hogy az egyik, az észreveszi, megcsinálja. Nem is kell neki mondani, már mondom, elrontom, ő magától megtalálja, hogy mi a jó megoldás. A másik az meg akár mit csinálsz, akárhogy tanítod. Tehát valahol benne van az a tehetség, vagy azok a tulajdonságok, ami ehhez a tevékenységhez kell. Na most mik ezek? És akkor én azt mondtam, hogy megpróbálom megtanulni. És akkor beiratkoztam, megint segíti az ELTE pszichológia szakára, de akkor már akkor már a Meteornak voltam az edző, a Meteor a legjobb magyar csapat volt, tehát az a
első, Budapesti Vörös Meteor az az első ligában az első kettő között volt, és onnan jártam el esti, mert nem levelező volt, ez esti volt, kellett menni, a taxi jött, vitt, úgyhogy, és a végén megírtam, szóval kitaláltam, a végén megírtam azt a diplomadolgozatomat oda, én szégyellem a címét most is. Nem mondod el. Mondom, a döntés látencia idejének, várjál már, döntés látencia, és tartalmának vizsgálata a diszkriminációs szituációkban. Azt sem tudom, mit jelent. Én ezt értem. Úgyhogy, persze, tehát, hogy egy választásos helyzetekben mennyi idő alatt és milyen tartalommal. És hát csináltunk pályavizsgálatokat ilyen videóval, meg időt mértünk hozzá, meg. Tehát, hogy melyik játékos, mennyit összehasonlítottuk a pályán nyújtott teljesítményével, meg az ilyen tesztekben, hát valamit kellett csinálni, de hát magyarul a talentum eldönt mindent. Ahhoz, hogy valaki sprinter legyen, és rövid távon gyors legyen, vagy hosszú ideig tudjon eredményesen, mondjuk futni, az attól függ többek között, hogy milyen az izomrost szerkezete. Van, akinek a vörös rostok, a gyors rostok vannak születetten benne, a másiknak meg a lassú rostok. Ezt értem. Ezek ilyen organikus... Igen, és hát általában sok minden. Tehát csak most azt nem tudom megmondani, hogy ahhoz, hogy valaki egy helyzetet felismer most nyilván, de hát ez már foglalkoztam én ezzel, de most nem merek ilyet mondani, de mindenképpen az agyberendezkedése, gondolkodás, melyik hemiszférium, melyik fejlettebb, stb. Mit tudom én, a balkezesek melyik részük fejlettebb ott, meg stb. Ezeket én írtam róla, de most már ezeket nem tudom. De minden körülmények között a tehetség az olyan adottságoknak az összessége, amely a mindennapi munkába lehet, vagy a pedagógiai hatásokkal lehet felszínre hozni. Tehát adottság kell hozzá. Én az életemben soha nem tudtam volna ugye itt kellett mindig, soha nem tudtam volna gyorsan futni. Soha nem tudtam volna, mert itt ugye... Kitalálom, miért? Mert a rost szerkezetedben azok a rostoknak a száma kevesebb, ami a gyorsfutás. Ezt mondtad. Én azt nem is tudtam, én csak azt tudtam, hogy a TF-ben minden évben kellett egy futó, egy ugró, egy dobószámot választani évről évre. És ahhoz, hogy én 12 másodperc alatt fussam le a szállát, meg 12-4, nem tudom, bele kellett hallnom. Másik meg ledobta a cipőt, aztán végigszaladt rajta. Tehát minden körülményeket én, hát itt az Isten tetszett említeni, hát hogy mondjam, én ezt így fordítanám le, hogy a született adottságoknak, amelyeknek materiális alapjai vannak, azok meghatározóak. Párttag voltam, azért, mert abba az ipari iskolából tanítottam, ott nem is tudtál volna megmaradni, ha nem vagy az. Tehát ott eleve. Meg egy szimpatikus is voltam a párttitkárnak, szakszeretinek, lépjék be, beléptem, de semmiféle meggyőződésből, csak legfeljebb olyan érdekből, aki engem a TF-re ide hívott, a Nádori tanár úr, aki
aki egy híres ember volt. Itt a TF-ben, mivel pártag voltam, már volt pártépítési bizottság. A marxista-leninista tanszéknek egy vezetőne, egy tanárnő volt a vezetője. És volt egy szobatársam, a szegény Nyerges Miska, aki ott van most halt meg, nekem szobatársam is volt, egy szobában voltunk, egy kis szobában ketten, húztuk a vonalat, te könyöked eddig, én könyökem addig, és jelentkezett a pártba. De nem ivott semmiféle alkoholt, semmit, és én ugye megbízható voltam, mert már pártag voltam, és a Vénerné, a tanárnő jött, hogy István féltárs, jöjjön már. Azt nem tudjuk ezt a Nyergest felvenni a pártba, mert ez iszik, ez alkoholista. Mondom, tanárnő, elvtársnő. Mondom, a születésnapján egy szobában vagyok vele, egy decibort akkor se. Nem, tényleg? Be volt etetve. Úgyhogy, azt azért mondom, hogy ez így működött. Tehát erre emlékszem, most oda néztem rá. De meg kinevezéseknél ugye ez mind számított. Tehát annélkül nem lettem volna én soha évekkorán. Egyetemnek volt a elhárítás, vagy a politikai irányításnak egy olyan szervezete, amelyik az egyetemekkel foglalkozott, és minden egyetemnek volt egy referense, vagy aki foglalkozott a céggel. Nekünk is. Megjelentek. Én voltam a rektor, de nem én hozzám jött először, hanem tudom, hogy kikhez ment, onnan fölvette a fülest, és akkor utána jött csak én hozzám. Tehát magyarul megvoltak nekik a beépített embereik, hogy a rektor az hogy dolgozik, mit csinál, de mikor már bejött, akkor ő már informálva volt. És nem tudom, hogy vörös gyerek volt a főnök, azt arra is emlékszem, de már ez egy kis vörös gyerek volt. Nem volt rossz gyerek, az jött és kérdezgetett mindenféléről, amit akkor kellett, de úgy azért lehet érezni, hogy csipked engem, meg minden. De nem bántott, szóval szó sincs arról, hogy van. Csak lehetett, hogy ilyen bizalmatlanság egy kicsikét, és akkor ez tényleg úgy van, nincs úgy, akkor ő már tudta, hogy az hogy van, de nem annyira tetszett nekem, de elviseltük, mert ezt tudtuk, hogy ez így kell lenni. A szomszédomban, Balaton-Akali Dörgicsén, nagyon öreg zsidó barátom, az Őszi Sanyi bácsi. Borba volt, a feleségét, meg a két gyerekét mellette végezték ki a fal mellett, tehát minden, amire ember át kellett menni, úgy hívtuk, hogy a nagy kőtúró, mert építette ezt a házát, meg én is, hogy együtt egymás mellett haladtunk, aztán sütöttük a szalonnát, minden. A fia meg, a Gabi meghalt már, ez a belügybe volt benn, de belügybe is volt, meg repülős is volt. Tehát ilyen berepülős is volt, valamerre Szovjetunióba járt mindig, és hát egyszer az öregnek már volt pincéje, és bejönk a pincébe, és hát ott iszogattunk minden, bora is oda, megjelent ez a kis vörös, aki a TF-nek volt az ilyen instruktor, a politikai instruktor. Mindjárt attól a pillanatban nem, minden rendben volt.
amikor még nem nagyon lehetett, de nem nagyon díjazták. Hát én egy amerikai egyetemmel egy szerződést kötöttem, itt a TF-en. Ez 87-ben volt, Slippery Rock University hívják, ami azt jelentette, hogy mi kiküldhettünk master, ami akkor még azt se tudták itt magyarul, mi az, hogy master, mert akkor még volt, hogy egy ciklusú képzés volt mindenütt, hogy elindult az 5 év, azt akkor most meg ugye a bolonyai rendszerben a bachelor, master, PhD rendszer van, tehát akkor az egy, hogy mondjam, egy nagyon nagy húzás volt, hogy 1987-ben, és messze még a politikai rendszerváltás előtt a szele már mozgott, de hát azt csak érezni lehetett, az még mindenki a helyén volt, akkor ezt a szerződést megkötöttük. Lényeg az, hogy itt a politikai rendszerváltás különösebb konfliktusok nélkül zajlott le. Ugye hát előtte választottak meg engem, meg azért, hogy hogy marad. Talán én voltam azt hiszem az egyedüli rektor a fővárosban, aki élve maradt. Mind. Jött be Dezső bátyám, MDF, Gyarmati Dezső. Ugye ő volt, aki a zászlót, a kivágzászlót Melbourneből hozta haza, meg minden, erősen, meg országi képviselő volt, és bejött, azt mondja, hogy Csabikám, jó, nem te leszel itt, hanem ez lesz. Mondom, de nincsen meg hozzá mit tudom, ugye kell kondíciók, hogy ki lehet egy ilyen. Nem baj, attól majd ő lesz. Azt mondja, hogy különben azt mondja, volt egy ilyen vízilabdás szobor, még az 1930-as évben kapta a minisztériumtól ajándékba. Akkor add ezt a szobrot nekem kölcsön. Mondom, hogy nem adom, mert miért adnám oda? Azt mondja, mert hát én vagyok a vízilabdás, ez meg egy vízilabdás szobor, ez ott nekünk ott jó fog kinézni. Mondom, de nem adom oda. Akkor add ki úgy, hogy bizományba, hogy a TFE marad, de nálam lesz. Úgy se adom. Nem adtam, és a végén elkérte úgy, hogy lemásolhatta. És csinált is becsületére a Mihály Gábor szobrászművész barátommal, ennek a másolatait sokat csináltott, sok pénzbe is került neki, és ezek adta a vízipoló ilyen ajándéknak. A párt lassan nem szólt bele az itt folyó szakmai munkába. Mert korábban volt olyan, hogy volt párttitkár, volt egy alapszerv, még egy 3 alapszervezet, aztán mit tudom én, és akkor hétfőn ezért volt, mit tudom, pártvezetőségi ülés. Hát nem lehetett tanítani, mert ott voltak 8-an ilyen funkcionárisok, meg még 3-at odahívtak, az már 11, üresek voltak a termek. És mondom, Kutasi Laci volt a párttitkár, akkor már a gombóc után. Mondom, Lacikám, ez nem megy így. Ez így nem megy, ne haragudj, ott ültök. Annyi sört meg kellett vele innom. Ő vele sört, a szaktitkár pálinkát, úgyhogy a Tarnóval Ferdinánd, ő meg csak 1 deci pálinka, az volt a Kutasi Lacinál meg a sör. De így el voltunk. Van egy ilyen szervezet, aminek az a neve, hogy a Magyar Testnevelő Tanárok Országos Egyesülete. Annak az én elődöm, a Nádori Laci bácsi volt, aki most már nagyon beteg, kórházban van, Tapolcán van, és amikor ő országgyűlési képviselő volt, de amikor 94-ben én letettem ezt a láncot, akkor ő megkért engem arra, hogy ő volt az elnök, hogy ő kilépne, és a Dunajegén engem meg fognak választani, csak vegyem már át, hogy valaki csinálja ezt. És akkor ezt így átplántálta nekem. Nekem ez nagyon jól jött, azért, mert
tulajdonképpen megismertem azt a szakmát, ami az enyém volt. 1000 emberrel az országban, jobbra-balra, és ez, amikor átadta, volt 6 vagy 8 tagszervezet, amit még ő alapít. Mi ezt föltupíroztuk 30 fölé, jó kicsik, valamelyik megyei, valamelyik városi, tehát ez elég sok munkám volt nekem, és ez úgy betöltötte. Tehát nem volt nekem hiányérzetem, hogy nem az enyém a Marshall-bot egyáltalában. Azért, mert én mindig nagyon szerettem tanítani. És az én tantárgyam, amit tanítottam, ezt úgy hívják, hogy edzés, elmélet és módszertan, azoknak az alapelveknek és módszereknek az összessége, amely a sportolók felkészítésében általános, allgemeine Trainingslehre, vagy General Training Theory and Methodology, ami majdnem minden sportágban felhasználható, mint irányelv, mint alapelv, de a sportág specifikumok erre épülnek. Na most ezt én szerettem csinálni, és többet tanítottam azelőtt, és akkor a Magyar Olimpiai Bizottságnál is, ma is, de akkor is voltak feladataim. Nekem nagyon jó volt a viszonyom a Schmidt Pállal, azért, mert amikor 84-ben engem megválasztottak, akkor mi még nem tartoztunk az Oktatási Minisztériumhoz, hanem az OTS, tehát szaktárca felügyelet alatt voltunk, és akkor a Budapista bácsi volt az elnök, és a szakmai elnök helyettes a Schmidt Pál, tehát ő felügyelte a TF-et. Ő igényt tartott az én munkámra is, és hát ott volt egy-két ilyen feladatom. Tehetséggondozó utánpótlás programot, tehát akik nem tudtak még felszállni a repülőre, mert oda nem jutottak el, azokkal törődtünk, foglalkoztunk, tehát vizsgálgattuk őket, támogattuk őket, és hát tehát volt egy nem fizetett, hanem egy ilyen szakmai jellegű elfoglaltságom a MOB-ba is. És tehát tulajdonképpen tanítás volt, Testnetanárok Egyesülete volt, MOB is volt. Elváltam, és a második feleségem élettársammal vagyok, akikkel nagyon jók. Ő az itt tanít a egészségtudományi és sportorvosi tanszéken, főleg az egészségtanár képzésben azt irányítja, és jók a kapcsolatunk a gyerekekkel. A Dani, az 34 éves, ő önálló jogász. Hát ilyen jogi irodájuk van egy barátjával. A másik fiam a Csaba, ő egy ilyen művészlélek inkább, de nem azzal foglalkozik, de majd színész akart lenni, de aztán nem lett. Angol-német perfekt, és a Semmelweis Egyetemen dolgozik a angol nyelvű képzésnek, hát ilyen, nem ő a vezető, vagy ilyen tanulmányi vezető a külföldi hallgatók angol nyelvű képzésében, és jól is érzi magát. Volt egy rosszul létem, és ami ilyen éjszaka ilyen fél ájulásos tünetekkel jött elő, és utána megvizsgáltattam magam rendesen, és hát tulajdonképpen az van, hogy a vérem sűrűsége egy kicsit
több lett, mint amennyi illik. Több folyadékot kell inni. Többet kellene mozognom. Lejárok úszodába ide egyet szaunázni, és úszom mondjuk 100-200 méter, és mondom a Tóth Ákos, aki az úszó tudós, mondom, Ákoskám, ha még én úszom 2 hosszat, az én élettani funkciómon fog valamit segíteni? Azt nem. Látod, ezért nem úszom, mondom. Itt a népegészségügy felé kell fordulni. Az nem baj, ha van olimpiai aranyérmünk. Nagyon jó, büszkék vagyunk, megkönnyezzük, megtapsoljuk, segítjük, aki tudja, ahogy tudja, de ez egy olyan irreális, ugye, most még 9 millió, mondjuk ennyi, abból iskolai tornaórára nem jár a gyerekeknek. A 80, vagy a tornaórán kívül 80% nem vesz részt a sportolásba. Nincs emberanyag, a gyerekek egy része már menzán nem kap enni. Lásd, bezárják a menzákat, nemhogy egészséges táplálkozás, amiről szó volt, meg stb. Úgyhogy nem olyanok a kondíciók, ami kedvez. Na most itt az a nagy probléma, hogy a sportvezetés, talán az oktatási tárca se, szóval nem ismeri fel, hogy ezt a közeget kellene keményen támogatni. És ez nekem emiatt rossz a közérzetem. Ez bonyolultabb kérdés. Hát 1881-ben alapították ezt az egyesületet, és azóta funkcionál, és mindig a gyerekek egészsége, edzettsége, stb. Felé. És már mindenki ért, ez olyan, mint a foci, mindenki ért ehhez, csak senki nem megy délután a gyerekekkel ki a pályára, szombat-vasárnap a meccsekre, vagy az izére, meg télen, meg nyáron a táborokba, csak a testnevelőtanár. És ez nincs meg a vezetésnek itt az agyába, hogy azokat kellene egy kicsikét biztatni erkölcsileg, vagy akik ezt csinálják, itt már mindenki beleszól, a pszichológustól kezdve, a szociológus, a gazdász, mindenki. De ez egy szakma. És ez nincs úgy helyre téve. Én sokat foglalkoztam ezekkel az emberekkel, már idézőjelbe fölvezettem én, talán nem haragudna meg érte a Deutsch Tamást, hogy onnantól, hogy hogyan kell ezt nézni. Jól is nézte, megtanulta. Schmidt kimondta, nincs fontosabb, mint a testnevelőtanárok munkája. Most lett volna az, hogy ezt pártsuk, de elment. Most már akik beültek a helyükre, meg döntek, azok már nem. Tehát magyarul ha mi zavar, meg milyen a közérzetem az, hogy az a szervezet, aminek én most választott vezetője vagyok, az nem tölti be úgy a szerepét, ahogy hasznos lehetne a társadalomba, és azoknak a bajoknak az orvoslására, amelyeket leginkább viselünk, a korai elhízás, a korai halálozás, a gyerekek közötti agresszió, durvaság, ezt mind a testnevelés sport eszközeiben lehetne, de azt az iskolában a testnevelő tanár az, aki először kézbe tudja kapni a gyereket. És ez nincs helyretéve, és sajnálom, hogy ez most egy őszinte vallomás, eddig mind volt ilyen mellé, hogy az volt a tervem, hogy ennek megteremtem a erkölcsi, anyagi bázisát, mert erre 100 millió, arra 200, oda, erre meg 4 millió. Tehát nincs működésre, nincs lehetőséget. Mindent egy fillér nélkül dolgoznak az emberek, ezekben az egyesületekben fizetést nem kapnak, helység nincs, számítógép az övé, utazásra pénz nincs, semmi nincs. Tehát így nem lehet. Nem lehet.
nagy eredmény lesz ez, hogy meg fogják emelni az iskolákban a testnevelési órák számát. Ez most úgy néz ki. Ez egy nagyon nagy harc, mert ha te rajztanár vagy ő matematika tanár, milyen ez a szar testnevelés, minek? Azt nem mondja, hogy nyomorult az ország, meg kövér, meg fáradt, meg minden, azt nem mondja, csak miért azt? Na most csináltak egy olyan húzást, hogy az iskolában való tartózkodás, ami minden korosztályra meg van határozva, hogy az 1-től 4. osztályosoknak hány órát kell benn lenni a suliba, azt megemelték. Mondjuk eddig kellett 20 és felett, most kell 23 és felett. Tehát többet kell az iskolába. Nem baj, a szülő nem ágál, mert jó helyen van a gyerek, nincs igen. És ebbe a többet időbe teszik be a többlet testnevelés órát, hogy 2-vel több, eddig volt 3, most akkor 5 lesz, egy még marad a rajztanárnak is. Hú, de jó, akkor senki nem veszekszik talán. Nincs ellenőrzés. Régen volt Hóman Bálintól kezdve mostanáig szakfelügyelet. Méghozzá olyan segítő, de olyan, hogy öreg. Ez így nem működik. Kicsit több pénz kellene, de pénz nem. Az infrastruktúrára, a létesítményfejlesztésre, a háttér civil szervezeteknek a bekapcsolására. Tehát ez egy rendszer. Rendszerbe kellene gondolkodni, amiket mondtam, a rendszer elemeit, összehangolni mindegyiket. Tehát oda egy szakembergárda kellene. És akkor hatékony lenne. Akkor sokkal több egészséges, sportot szerető gyerek jön neki.